Hihetetlen, hogy ennyi szennyezés, szemetelés és a gyorsuló klímaváltozás ellenére is még ilyen gazdag és változatos a tengerek, óceánok élővilága. Ezen elképesztő víz alatti világ bemutatása mellett snorkeling videóimmal szeretném felhívni a figyelmet, hogy a negatív hatások mérséklésével, például szemétszedés, klímabarát életmód, még mindig tehetünk valamit ennek a megmaradt csodának a megőrzéséért.